A gyerekek, itt vagyok, van 20 percem körülbelül, úgyhogy ezt ki fogom használni. Remélem nem fognak jönni. Ó, előérzése, vagyol. Hívnak? Azt hittem. Mert így behalnék, ha hívnának. Menj mondjuk PC-re. Egyél. Vacsorázzon. És az asszisztált. Jó, ó, nem égetted el. Profi vagy. És a társaság az kőne. Igen. És remélem, hogy emiatt fogod elkúrni, mert ebbe biztos vagyok. Akkor bekockáztassam, ha bár étet úgyis kap. Szímet jövünk. Jó van, ne háborogj. Na. Beszélget. Hát lehet vele beszélgetni el is. Állj, valami történt. A hadszerelembe esni, játszani én a színmel. Nina elutasítja a játékot. Bocsánat. Na várjunk, van itt egy olyan, hogy ez hol van? Nem tudom hol van, de ezt muszáj megtanulni. Opa, legjobb barát. Na. Bocsánat, hogy ezt csinálom, de, és tudom, hogy idegesítő, de ezt muszáj. Képek. Fasza, de nem ezt akartam. Tudom, mit akarok, csak nem tudom, hol van. Á, azt hiszem, ezt kerestem. Emlékek, na. Kezdjük az elejét. Most igen. Tudom, hogy mi a szarért nézem meg, de hát most megnéztem. Na, ugye rejtélszím, legjobb barát, első csók. Beköltözött ide, munkát talált, találkozott Ninával, Darennel, Brandivel, Lilittel és Marsúval, előléptették, odaégette a spagettit, odaégette a sajtos makaronit, tűzvész, találkozott Méri Simmel, a pizzafutár, Nina lett a legjobb barátja, na hát ennyi, nem sok, és ez itt mi is? A titokzatos gombak nyugtató hangulatjavító hatással jól ismert, de soha meg nem magyarázott tény. Néhány azt látja, hogy által generált ennyi elektromos áram eufóriát és elégedettséget okoz. Elégedettség. Mindegy. Megint mások azt hangoztatják, hogy a gombak nyugtatóban szerotonin... Mi az anyád az? Mindegy. Szerotonin újra felvevő késelt szer van. Egy harmadik magyarázat hívei pedig esküsznek rá, hogy a sisak apró, kesztyűs kezei és szemüveges szemei egyszerűen imádnivalóak. Negatív megrikatása lehet, ha az arany életszint alatt használják. Használat előtt ellenőrz az életszerű mutatót. Aha, ez még ez a pénz, amit nem fogok még... Ez mi? Ez most nem ez. Tipegők is lurkol. A tipegők is lurkók lassan haladnak előre ebben a veszett iramú világban. Mentális motorjuk ezzel az intelligens tejjel kapcsolatot magasabb sebességbe. Egy intelligens tejjel történő szoptatás után a kisrácok olimpikonokat megszínítő sebességgel kezdenek járni, beszélni és bilire szokni. Mi van még? Menő napszemüveg. Várjunk, megnézem, mennyi idő van. Jó, van időm. A szem a lélekre nyíló ablak, ez a menő napszemüveg pedig a leghatékonyabb függöny, amivel kifejezted szíméid, vagány bensőjét, asztorolt. Nem vagy társasági lény, csak vedd fel ezt a stílusos kiegészítőt, és simán leküzdöd a szociális akadályokat. Hó, nagyszerű. Ja, ezt meg még karrierjutalmak. Ilyet kapunk majd, hogyha nyugdíjba megyünk. És közben telefonát azt meg el is fejtettem. Mi az, hogy a szórakozás csökkesz, hogy a picsába van? Mindegy. Állj! Na! Barátom az úrba, tedd le! És játsza! Állj! Eszem jutott valami, munkába kell menned? Ja, igen. És még a műszaki... Állj, mi a szartok az? Pihensz? Jó, az szabad.
Du is mindjárt jött el a kocsis szobarába, baszod. Há, jókor nézhet tévét, baszod. Megy a Mónika só. Van időnk még csinálni kaját? Á, most kukoricapejet eszel, mert most... Azt nem lehet... Ú, de oda kozmáltál, bazd meg! Nem menj el, kocsi, nem menj el. Ó, nem ment el, és még helyben át. Újságot nem hozzák ki, mert már így is tömbe van vele a postaládát. Jó van. Nem gázoz. Ó, remélem... Ja, tényleg vétszer el tud menni. Higiéniával ez gond. Ezt megoldjuk. Á, hozták hoztak levelet is. Na szóval le fogsz zanyozni és mész aludni egyből, aztán holnap elrendezel mindent. Igen. Ja, jól gondoltam. És meg is jött. Na, kaptál valamit? Gondolom nem lőttettek elő. Nem. Ki kéne tanulni a műszaki készséget. És közben megint telefonban beszarok. Nina! Te... nem zavar, hogy hív, de... Ez már beteges. És akkor majd holnap előrébb jutunk. Megpróbálom, most áthívom Ninát. Áthívjuk Ninát, és megpróbálok előrébb jutni. A kapcsolatban. Előrébb jutunk. Hoppá, igen. Na, jó, oké. Közben... Mindjárt fel kell... Drága Robertünk. Na! Ó! Oh, de tudtam! De fasza vagy! Jó reggelt! Estét! Ágyazd be! Kösz! Vegyél valami hétköznapi ruhát, légy szíves! Aztán takarítsd! Nem akarok még egyszer egy takarítás dolgot rábízni, mert azt meg le fogja szarni. Én már csak tudom, higgyétek el. Ezt használod, ezt kipucolod, halakat megeteted, sőt, takarítasz is, mindent megcsináltatok vele. Mert miért ne? Megeteted a halakat? Fasza. Na, szórakozás, éjség, vacsoráz, nem, instant kárt régettél. Áj, mi a szar? Ez instant kajának számít? Ó, kirobod. Ja, tényleg ezekről el is fejtkeztem. És telefon van. Hallom a kattanást. Hallottam egy kattanást. 28 színelon. Tü-tü. Ha! Jó van, fasza vagy ember. Ne kapcsolj ki. Az igen, univerzális távirányító, azt azért láttad. Na, menjünk csatálni. Csevegés, Andrea, Daniel, beszéljünk Daniel-lel. Azt se tudom ki, ja tényleg ő már. Telefon. Da? Nem. Péterkány volt, Andrea jelentkezett. Robert kimenet kapott ma éjszakára, fasza? Dirk bejelentkezett. Hú, Dirk, ő is egy jó karakter. Hát ő meg kijelentkezett. Na. Jó. Daniel kijelentkezett. Na akkor, talán mit fogsz csinálni? Ki fogod kapcsolni? Aztán eltakarodsz WC-re. Aztán... megfürödsz. Reggelizel. Sült édes tisztát. Az összegyelet. És utána meg lefekszel. És nem gúrtad el? Hihetetlen. Hihetetlen. És hopp, hopp, hopp. Menj aludni. És akkor alszunk. És akkor ma pedig el fogjuk hívni Ninát. Csak hát persze kipihentek leszünk. És be van kapcsolva a gép. Nem, nincs. Szerencséd. Habár tudom, hogy kikapcsoltattam vele, de hát akkor is... Hoppá, szerintem ezt hallottátok ti is, hogy a lábod a rábamat oda nyomtam a dolgot. Ja, igen, még valami.
What? Bazd meg! Állj meg! Értemes urába gyere ki, értemes urába gyere ki!